Szitner Lajos kollégám a következő percekben Horváth Gábor nehézsúlyú ökölvívó bajnokkal beszélget egy hamarosan Sopronban nyíló új küzdősport létesítményről. Sopron sportpalettája ismét gazdagodott. Egy csodálatos edzőteremben vagyunk. A küzdősportok, talán azt mondanám, szentélyében. Hát érdemes megnézni. Beszélgető partnerem Horváth Gábor, nehézsúlyú magyar ökölvívó bajnok. Hogyan hoztátok létre ezt a termet? Mit tartalmaz? Miből áll ez a szentély? Köszöntöm a hallgatókat! Igazából a Soproni Baráti Társaság hoztuk létre a The Fighters Team Egyesületet. Ezek a barátok sportágukban a legjobbak közé tartoznak. Ide sorolhatnám a kickboxot, a thai-boxot, az MMA-t, a karatét, és természetesen, de nem utolsó sorban az ökölvívást. Kiváló versenymúlttal és jelennel rendelkező edzők tartják az edzéseket a hét minden napján, természetesen heti órarenddel beosztva a különböző szakágakat. Így megtalálhatóak vagyunk az edzőteremben. Ha belépünk, már akkor is megragad a tisztaság, megragad a higiéniai feltételek maximális biztosítása, és megragad a szakmaiság. Milyen termek válnak rendelkezésre a sportolni vágyóknak? Itt értem a versenysportot kedvelőkneket is, és értem az amatőr sportolókat is, hiszen azokat is széles körbe várják, és várják a lányokat, és már egyre több is jelentkezik. Igen, elég nagy területen tudtuk kialakítani ezt a fantasztikus termet. Itt 400 négyzetméterről beszélünk, ahol már ahogy belépünk, 260 négyzet tatamin fogadja a teremben mozogni vágyókat. Egy 190 négyzetméteres teremben elhelyeztünk egy versenyringet. Tudni kell a versenyring méretéről, hogy belső kötérméret minimum 490x490-es. Van egy másik termünk, egy 110 négyzetméteres zsákolóterem, ahol 12 különböző formájú zsákot helyeztünk el. Termekben tükrök találhatóak, és bordás falakkal egészítettük még ki az erősítéshez szükséges eszközöket. A zsákoknak a tartó állványán vízszintesen 2 méter magasságban körülbelül 15 méter hosszan egy létrát helyeztünk el, ahol szintén nyújtó és erősítő gyakorlatokat lehet végezni. Majd van egy kisebb 60 négyzetméteres termünk, ahova egy MMA-hoz szükséges ketrecet állítottunk fel. Én azt hiszem, hogy az erősödni vágyók, a FIT programban résztvevők is, hiszen a FIT program része is az ökölvívás, is jöhetnek ide, hiszen korszerű, erősítő eszközök állnak rendelkezésre. Sok régi, ilyen mint a fülessúlyzó például, tehát olyanokat is találok, ami engem is meglepett, de ugyanakkor pedig a modern sportoláshoz hozzátartozik. Tehát a legmodernebb kínzó eszközök állnak, idézőjelben mondom, rendelkezésre, és azt hiszem ez dicséretes, de itt előttem egy csodálatos szekrény van, tele serlegekkel, érmekkel. Ha ezt valaki megnézi, azt hiszem egy fiatal gyereket, azt mindjárt motiválja. Érdemes a küzdősporttal foglalkozni. Igen, kiraktuk itt pontosan a gyerekek miatt, hogy példát mutassunk ezzel. Edzőinknek a kupáit, érmeit, ezzel így van motiválni szeretnénk a fiatalokat, hogy mennyi gyönyörű szép emléket is lehet, érmeket, későbbiekben majd emlékeket félretenni, megőrizni. Úgyhogy a visszajelzése ezeknek a kupáknak, hogy a többi régi versenyző is már hozza be az otthonról a kupáit és érmeit, úgyhogy ezt még bővíteni fogjuk, sőt, vitrineket kell még felállítanunk, hogy a többi is beférjen ezek mellé. Ez egy valóságos kis sportmúzeum lesz, egy kis ökölvívó múzeum, kiknek a relikviái vannak pillanatnyilag a vitrínben. Ha már ökölvívást említettük, akkor hadd említsem meg, hogy Gyevágy Gyula bácsi régi fényképeit kaptam meg az Annus nénitől, kedves feleségétől, amiket kinagyítottunk és kitettünk a terembe, és ezekből még többet szeretnénk kitenni régi soproni boxolók, ökölvívó edzőknek a fényképeit, de hadd említsem meg, hogy Fertősze Miklósról Simon László kickbox edző, kickbox és thai-box edző, fantasztikus sportember relikviái vannak még kihelyezve, és Sopronból Horváth Gyula, fantasztikus thai-boxoló K1-es és kickbox
kickboxoló relikviái vannak még kint, és mellette az én ökölvívásból kapott emlékeim vannak még kihelyezve ezen a gyönyörű vitrínben, ebben a gyönyörű vitrínben. És itt már láttam Tóth Laci, profi ökölvívónknak is a relikviáit is, tehát önzetlen az ökölvívó társadalom. Ugyanakkor pedig azt is el lehet mondani, hogy higiéniai téren csodálatos öltözők, mosdóhelyiségek, kiszolgálóhelyiségeket látunk. Már az is megdöbbentő, hogy ide csak papucsba, illetve zokniba lehet bemenni, hiszen az egész területet értékes felület borítja. Igen, mint ahogy már mondtam, hogy tatamin borítja a termet. A kickboxosok, tájboxosok, igen, mezitláb dolgoznak, de a boxolók, ökölvívók, sőt a birkózók, megvan a megfelelő sportcipő, amivel rá lehet menni a tatamira, és kényelmesen lehet dolgozni. Nagyon örülök annak, hogy egy ilyen tiszta, korszerű edzőtermet sikerült fölépíteni küzdő sportszerető támogatókkal. Én úgy érzem, hogy ezzel a teremmel a fiatalságot, az utánpótlást egy olyan környezetbe tudjuk nevelni, ahol nemzetközi szinten értékes eredményeket tudnak elérni. Itt gondolok arra, hogy heti több alkalmas edzésidőt eltöltve itt egy külföldi teremben megjelennénk, a gyerekeknek ez egy természetes közeg lenne, úgyhogy már itt fel tudjuk készíteni a nemzetközi versenyekre a gyerekeket, a versenyzőket, de természetesen nagy szeretettel várjuk a hobbi sportolókat is ugyanebben a környezetben. És ami pozitívum, nyitott a klub, hiszen már most fogadnak iskolákat, és az a mindennapos testnevelés, ami egyelőre egy kérdés sok iskolának, ad egy lehetőséget. Tehát lehet jönni, lehet jelentkezni, egy-egy órára nagyon szívesen foglalkoznak a gyerekekkel, mindenkinek tudnak sporteszközt biztosítani, mindenkit maximálisan le tudnak terhelni, meg tudnak ismertetni egy küzdősporttal. Tehát éljünk a lehetőséggel, már több iskola jelentkezett, sőt részt vett ilyen foglalkozáson. Na térjünk vissza egy kicsit, és arról nem beszéltünk, hogy hol is található ez a csodálatos létesítmény. Igen, sokáig kerestük az épületet, mire végre úgy érezzük, hogy a megfelelő környezetben találtuk meg, a Pozsonyi úton található, a Pozsonyi út 48 szám alatt. Én úgy érzem, hogy az egyik legszebb környéken találtuk meg ezt a termet, és hozzá tartozik a szabadtéri edzés is ezekhez a sportokhoz, mint a futás, és úgy gondolom egy tómalmi erdő, egy virágvölgyi domb, vidék nagyon-nagyon is megfelelő területnek számít, hogy tovább tudjuk magunkat képezni, mint fizikálisan, mint szellemileg. Úgyhogy nagyon örülök, hogy megtaláltuk a Pozsonyi úton ezt a termet. És hivatalos megnyitó 2013. május 25 szombaton 10 óra. Gazdag program lesz. Igen, MMA-val kezdünk, talán azért is, mert ez újdonság mindenki számára. Maga a ketrec is egy újdonság. Növényi Norbert és Sárközi Róbert mellett még Németh Nyiba Sándor érkezik. Ők beszélnek a sportról, a birkósportról, a birkózásról, az MMA-ról, az élményeikről. Délelőtt így telik majd el délidőig a megnyitó, egy kis bemutatás, kis beszélgetés, majd délután körülbelül 3 óra felé fog kezdődni egy nyilvános szabad edzés, ahol mindenkit várunk sok szeretettel, egy kicsit átmozgatnak minket a Növényi Norberték, úgyhogy tényleg sok szeretettel várunk mindenkit, én is nagyon kíváncsi vagyok, és beállok majd közéjük egy kicsit mozogni, én is nagyon várom már. Köszönöm szépen a beszélgetést, és azt hiszem, hogy Sopron egy újabb sportcentrummal gazdagodott. Köszönöm. Az előző percekben Horváth Gábor nehéz súlyú ökölvívó bajnokot hallhatták.